Zwłaszcza Czaba Udzi. Dobrze, hát igen. Na de honnan is kezdjük el, hiszen már igazából a végkifejlet megtörtént. A megoldása az egész dolognak. Úgyhogy honnan is kezdhetnénk el? Azt mondom, hogy felteszek nektek egy egyszerű kérdést. Látom, hogy elég interaktív vagytok, tehát énekeltetek egyet, meg stb. Úgyhogy azt hiszem menni fog. Az a nagy kérdés, hogy volt-e már köztetek valaki szerelmes, én készfeltartással jelezzük. Aha. Szóval az első 3 sor az már volt szerelmes, utána mindenki depressziós és teljesen elmegy. Jó, értem én. Na figyelj, akkor az van, hogy az első 3 sor azért, hogy felevenítse az érzést, az utolsó 10 pedig azért, hogy átélje, mindenki karoljon bele valakibe, én pedig majd nyújtom az aláfestő zenét, legyünk együtt szerelmesek. Szeretnék zenét. It's amazing how you can speak right to my heart.